Jó reggelt kívánok, kezdődik az Állampuszta Road Movie 2. A Rákóczi téren indulunk. Kivilágos Kivirattig. Hello! Már készül a TikTok videó? Igen, ez már az Állampuszta. Hello! Hello. Movie again? Igen. Várjatok, valaki hiányzik? Igen, valaki hogy... És lehetséges, hogy... Jaj, de szép. Na, szóval innen most van 6 óra 32 perc, és... 6 óra 35-kor idegesek leszünk. És mindjárt megyünk. Na jó, majd a többit bent. A többit majd szóban. Igen, itt vagyunk. Mögöttem ül. Azért előre nézünk, de mögöttem ül. Képzeljék el. Mögöttem ül Hanna, mellette Krisztián és Andor, így négyen megyünk. Azért nem váltok képet. Egyrészt őket már ugye sokat láttam, ezt a tájat viszont nem. Másrészt ez sokkal jobban néz ki. Tehát, hogy az történik, hogy próbálunk kijutni Budapestről éppen, mert hogy nem fogják elhinni, de azért Állampuszta nem Budapesten van. Én mindig, ha mondom egy címet, én mindig megnézem, hogy itt van melyik kerület, és mindig megijedek, amikor kiderül, hogy egész más város vagy megye. Ezt nem tudom, hogy az emberek miért csinálják, hogy nem laknak közelebb egymáshoz, mert ez így tényleg tarthatatlan. Tehát semmi értelme nincsen, hogy egymástól távol városokat csinálnak, és aztán átjárnak egyikből a másikba, mert egymás mellett csinálnak városokat, ez sokkal egyszerűbb lenne, és sokkal kisebb helyre elférnénk. Hát ez jutott eszembe, miközben néztem a havas tájat, és ott magunk előtt. Jó, akartak hozzáfűzni valamit? Hát igen, jó. Elmaradtad az Állampuszta szót. Állampuszta. A P betűim, igen, a P betűim nekem is eltűnnek még azért. Itt van ez a kedvenc elágazásunk, igen. Mi a Pentele hídra szeretnénk feljutni, mert hogy hát sok okunk van erre, például, hogy a Duna másik oldalán legyünk, erre is szükségünk van, meg egyébként is rohadt jól néz ki ez a híd, úgyhogy ez az oda vezető út. Hát ez kurva jó. Örök kanyar. Igazából ebből látszik, hogy a történelem igazából nem ismétlő magát, hanem spirált ír le, hogy a következő kör az mindig följebb van egy vagy lejjebb, a fasz tudja, mint az előző. Na, becélozzunk, és mostantól már semmi sem téríthet el minket. Ez egy
Jóslatok szerint az értelemnél a kozmikus gyermekkor véget ér. Mélyebbre jutni az értelemnél, és messzebbre látni a végtelennél. Jóslatok szerint az értelemnél. Itt van Hanna, és itt van, és dohányzunk, mert eddig nem tudtunk, és itt vagyok én is. Ezért a Ugye, két nyilván. napért vegyek normális kabátot. Igen, én is azon gondolkoztam, hogy felvegyem a téli kabátomat, de aztán úgy meggyőztem maga, ott barátságos őrök. Na mindegy, szóval most az van, hogy ilyenkor várunk egy fél órát, itt toporgunk, dohányzunk, átfázunk, és utána bent még átfázunk egyszer, az a menetrend, de csak előtte kipakolunk mindent a zsebünkből, mert az hülyeség. Egy hónappal ezelőtt még nem volt fűtés. Az hülyeség, amikor az ember a zsebébe dolgokat hagy, amikor bemegy egy beszélőre. Hát csak azért is, mert hogy addig, és gyorsan, amit tudunk, átitatunk még eddig azért. A papírokat átitatjuk egy kis anyag, az ilyen hagyomány nálunk. Ilyeneket rakják ki, mint telefon. Mindent. Nem engednek be semmit. Ja. Illetve ott egy szekrénybe kell zárnod, de jobban jársz. Fölösleges, Igen, jobban jársz, ha nem. se lófasz. Na jó, aztán majd hát bent nem nagyon A fogunk. telefont azt nem is vittük be múltkor? Nem, bent nem nagyon fogunk videózni, csak mondom Csak úgy, a hogy... kocsi kulcsolat, és a múltkor is Jó. kétszer sok cucc volt nálad. Na jó. Igen, tudom. Szóval, mint látható, hogy ismét mozgásban vagyunk, és hogy ez azt jelenti, hogy véget ért a beszélő, ahogy nyilván nem vettünk kamerát, és hát nagyon cuki volt a Máté, visszafogott volt, alig gesztikulált, alig ugrált, semmit, tehát most nem volt a szokásos semmi, nem késett például egyáltalán, tehát semmit nem hozott abból a skill halmazból, amivel ő rendelkezik, teljesen oké volt, tehát semmi, szerintem nem volt benne semmi, tehát abszolút rendben. Hát bennem volt végig halálfélelem, hogy a gúnyolódással nem tudtál leállni, és nem tudom, hallja a börtönőrnő, hogy egy kis flört belefér, meg nem tudom, tehát éppen Imre bazd meg, tehát azt hittem, hogy kiszállok az autóból, és vége van ennek az adrenalin löketnek. De nem fér bele a flört? Folyamatosan. De nem az adrenalin bazd meg, a szervezetet dolgozik. Pedig cuki volt, ez nekem nem mindegy. Moldarak Ők vannak itt ott. szeretnék, hát én mindig mondja másik. Jó, hát de én azt nem tudom, hogy ő már ilyen elfogadottság. Hát én már szinte rabok szintjén vagyok, mint bentlakó, már bentlakóként kezelnek. Időt töltöttem a buborékomban nyilván. Nem látod állapot. Meg hát a vidék, az rengeteg, tehát hogy ha nem is ott, tehát hogy ha nem is az, hogy nem fejlődik ki az agyad, de olyan, hogy visszafejlődik. Tehát ez, Ja, hogy nekem fejlődött. hát biztos, nyilván a tolerancia küszöböd leereszkedett egy alacsonyabb szinten. Jó, az abszolút, tehát figyelj, felérek Pestre, akkor úgy megugrik a stresszlevelem, hogy ilyen hitendren állapotba kezdek a nyugatiba már. Tudom milyen érzés, én csak Csillebércig menekültem, de az is elég volt, hogy igen, meglegyen ez a megérkezett. Az meg mi van itt? Tudod, Na, a lényeg az, hogy megyünk, keresünk egy benzinkutat, és mert az Andoriás, aztán majd még vagy csinálunk még szép ilyen vágógépeket. Faj, akit tűn, csak szórványhumán. Közömbös algoritmusok, reménk a tűzokán. Ránk jutottak himnusza, a halhatatlan én. A csillagképek káosza, a téli
ködök. Ismeretlen éles a vérviták között. Képest eddig, úgyhogy... Fantasztikus volt, szerintem nagyon szimpatikus voltam az összes rabnak. Ugye? Ja, úgyhogy majd legközelebb egy villámrandi, Máté fenn van a sálapon. Kitaláltuk a beszélő rulettet, hogy mindig átülünk egy elítéltel arrébb. Igen, és akkor lesz egy kicsit érdekesebb lesz a sztori. Máténak is új beszélő partnerei lesz. Nagyon, de voltak izgalmasak, tehát ilyen vibráló volt Vibráló a flow. személyiségek voltak a Igen. teremben. Úgyhogy legközelebb is jövünk. Igen, de igen, jövünk, tehát akkor is jövünk majd, ha nem lesz itt a... Igen, Nem? akkor is jövünk. Csak bejövünk random beszélőre, Vagy random a emberekhez. szőkenővel, a izével, a helyettes, A a szimpatikus, nevelőhelyettessel. igen, volt egy szimpatikus ilyen smaster lány, nő, asszony. Igen. Látszott rajta, hogy sokat, hát hogy nem nagyon merészkedik városok közelében. Tehát volt enyhén... Volt benne egy kis vidékés is. Igen, olyan volt, mint Tarzan népviseletben. Nagyjából. De ott A volt. Krisztián is itt van, meg azért nem vesztettük el Nem itt Andort vagyunk, sem. itt csak Igen. Jó, hát az van, hogy így van, hát és ott a távolban pedig hát az a kőolaj finomodik. De ez most tulajdonképpen tök. A katyók mérge már nem öls a porcelán kutyák. Kussadnak koszvat féleken, és ott telelnek át. Nem oszlanak hajnal felé, de érzi át ködök. Ismeretlen éles a vérviták között. Ha eddig nem lett volna tiszta, Nem lett volna tiszta, nem lett volna tiszta. de nem mehettek el, nem jövünk vissza. Nem jövünk vissza. Ha eddig nem lett volna tiszta, Nem lett volna tiszta, nem lett volna tiszta. nem mehettek el, nem jövünk vissza. Az örök élet, belső körök élet, de jövök érted, mert a közös érdek. Mélyebbre jutni az értelemnél, és messzebbre látni a végtelennél. Jóslatok szerint az értelemnél a kozmikus gyermekkor véget ér. Mélyebbre jutni az értelemnél, és messzebbre látni a végtelennél. Jóslatok szerint az értelemnél.
kollegiális vagy vele, akkor